helyen mértek, és ebből 3 helyen azonosítható, tehát mélységben azonosítható emberi beavatkozásnak van nyoma. Tehát 3 helyen mellé gondoltam, 3 helyen úgy tűnik, hogy van mit keresni. És az egyik rendkívül fontos, ott mutatnám, mit ez az, itt megállunk. Ez a fal. Nem tudom, mennyire olvasható. Akkor mutatom, próbálják a léptéket elhinni, amit mondok, jó? Tehát jelzi, hogy 2,5 méter mélységben légrés helyezkedik el, ez a függőleges fal, és befelé mérték mágneses rezonanciával a kőzetet. Egyértelmű, hogy a légrés után egy homogén kőzet helyezkedik el. Az a 2,5 méteres szakasz, amit úgy gondoltam, hogy rá van pakolva, az rá van pakolva. Amit a fúrással bizonyítottuk, hogy ott van egy függőleges rés, az abban gondoltam, hogy résnek kell lenni, mert a lukból húzat jön ki. Hogy az föntől vagy lentől, azt nem tudtam, de biztos voltam benne, hogy a függőlegesség az mesterséges. Ez a színes ábrázolás, fizikus a kedves barátunk, aki egész nap osztrázsát helyettem, hogy a mérésnél legyen ott ember, hogy egy fizikus látsa, hogy igaz-e az, amit mérnek, vagy sem. Tulajdonképpen a dobostolba jutott róla eszemben, hát tulajdonképpen ez most a következő hetek mérése lesz, hogy ez a kőzet mitől ilyen. Mert ilyen különbség az agyakőzet és a külső felszín között gyakorlatilag időjárás hatással nem következhet be, tehát a rárakott kőzetnek az elvét azt hiszem, hogy már nem tudom megkérdőjelezni, hanem azt kell mondanom, hogy ez a 2,5 méteres kőzettétek további vizsgálódást tárgyát kell, hogy képezze. Tehát érdemes volt beinvestálni azt a több 100 000 forintot ebbe a mérésbe, hogy bizonyos legyek a dolgok felől. Tehát az, hogy még nem találtam meg, hogy itt van a sírhely, vagy ott a sírhely, vagy a harmadik helyen, ezt nem tudom még pontosítani. De hogy a hely az biztos. És akkor itt teszem pontot az előadásra végére, az időfutás után irányuló.